tudunk relaxálni ebbe a kis erdei környezetbe. Szerencsés helyzetben vagyunk, mert itt Nagyvárad környékén elég nagy ilyen erdős terület van. Nagyon jó ötlet volt, hogy ide eljöttünk, mert kiszabadultunk a természetbe, süt a nap, csicseregnek a madarak, és én ilyenkor ezt mindig csak az irodám ablakából látom. Hát igen. És ez nagyon nem jó. Nagyon nem jó. Hát mi ezt legalább egyszer évente megszervezzük a diákokkal, de nem amikor kétszer is együtt Anna Máriával kijövünk a diákokkal gyógynövényeket gyűjteni. Elsősorban azért jövünk, hogy megismerjék az itten termő növényeket, ezeket be is gyűjtjük, minden részét a növénynek, és általában mindig találunk valamit, amivel foglalkozunk a legközelebb. Tehát mindig azt tudjuk, mert mi mindig valamit kutatunk. Amit ti találtok, abból projekt van. Felfedezünk valami újat általában. Tehát hölgyek kívánságára sütőtök krémleves fogok készíteni nekik, amit egy kis friss gyömbérrel és narancsal fogok földobni. Illetve a gyógynövényekről beszélgettünk, és ezt így behozva egy kicsit a történetbe, kis sarkantyúkával fogom még nekik ezt földobni, ezt a levest. Úgyhogy kezdjünk is bele. Hozunk magyar hallgatókat is. Hát egyszer esetleg megszervezhetjük, igen, hogy közösen a diákokkal, igen. Általában ide az első éveseket hozzuk, ugye, akik még a növénytant tanulják. Nálunk másodéven tanulnak növénytant, és harmadéven kezdik a gyógynövény és drogismeretet, de már most majd lesz fitoterápia is, ami viszont nagyon hasznos. Ha kész van az ultrahangos fürdő, akkor mi történik a kivonattal? Hát utána következik a kivonatoknak a leszűrése, ugye, hogy eltávolítsuk a száraz anyagot belőle, a száraz növényanyagot, esetleg tisztítás és a szerves oldószernek az eltávolítása. Azt pedig a vákuumos bepárlóval végezzük. Ezek egyébként párhuzamos folyamatok? Van olyan nap, amikor csak vákuumos bepárlást végzünk, és akkor több minta van előkészítve, van olyan nap, amikor csak liofilizálást, és ugyancsak több minta bekészítve. Tehát munkafázisok sorrendjében általában dolgozunk. A minta az most már kész van, le is csökkent a térfogatat, és betesszük a következő mintát. De még csöpög? Az többi valószínű, hogy az csöpög, ami a hűtőrendszeren maradt még, de a térfogat az lecsökken. Tudod, hogy ahhoz, hogy publikálhassunk cikkeket nemzetközi folyóiratokba, és hogy elfogadják a cikket, akkor a tanulmányozott növénynek egy-egy példányát a herbáriumban kell őrizni. Most a mi herbáriumunk már 5 éve gyűlik bele a növény, és nemzetközileg elismert a herbáriumunk, a New York Botanical Garden Stier herbáriumába bekerültünk. Katalógusokba ugye regisztráljuk. Igen, és akkor ezeket kell a tudományos folyóiratba beírnunk. Igen, fel kell tüntessük azt is, ahonnan szedve lett a növény, és nem csak a helységet, hanem a GPS koordinátákat is kérik már. És hogy mikor történt a begyűjtés. És hogy mikor történt a begyűjtés, igen. És akkor itt vannak például, amiket együtt is tanulmányozunk, növényeket. Nézd meg milyen. És akkor ebben ki segít neked a gyűjtésben? A hallgatókat be tudják vonni? Elsősorban a hallgatók, igen, őszintén megmondom, a hallgatók, és persze a kollégák is. Itt van a zsúrlónak csak a steril szára, itt pedig van a fertilis és a steril szára is. És milyen gyakran kell ezeket aktualizálni? Tehát pedig fogadja el a tudományos cikk? 4-5 évig lehet őket. Akkor újra kell az egész. Akkor újra kell, de mi megtartjuk a régi példányokat is. Tehát van olyan faj, amelyikből már összegyűlt 4-5-6 példány is, de hát természetesen amik használhatóak, ugye itt van a jázmin. És ezt ki csinálja meg, így a hallgatók? A hallgatók, hát persze segítünk nekik, hogy azért úgy legyenek lepréselve, hogy a növényeknek a jellemzői. Megadjátok nekik, hogy milyen formára. Igen.
készítsék el. Itt van például a Viola tricolor, vagy a Robinia pseudacacia, ez most nem sokára virágozni fog, ebből majd gyűjtünk be újakat is. Tehát minden évben tulajdonképpen itt a pásztortáska. Ebből most tudod, hogy készül az új cikk. Egy ősidőktől kezdve ismert és előszeretettel használt gyógynövény. Egy jelentéktelennek látszó gyom, amelyet régen a pásztorok a táskáikban hordoztak, mert ezzel kezelték sebesült juhaikat. Egy nyári csoda, amely ősszel virágzó magvaiból előbb tőlevérrózsát, majd virágzó szárat fejleszt. Termése szív alakú, zöldes-pirosas becőke. Útszélek, árkok, töltések vándora, amely bárhol megél, a pásztortáska. Az ókori orvosok, például Hippokratész is említi gyógyító tulajdonságai miatt. Akkoriban csak hashajtóként javallották, Hippokratész azonban már bátran használta a méh vérzésének csillapítására is. A népi gyógyászatban koszorút fontak belőle, így állították el a vérzést. Innen a vérállító fű elnevezés is. Mélius Juhász Péter szavaival: asszonyember vérét megállítja, minden belső betegséget gyógyít. Azóta tudományos kutatások is bizonyították hatásait. A hagyományos orvoslás és az alternatív gyógyászat egyaránt elismeri gyulladáscsökkentő, vérzéscsillapító erejét. Leveles, virágos hajtását gyűjtik. Alkoholos kivonatát különféle ekcémás tünetek kezelésére lehet használni, de csak külsőleg. Teaként menstruációs panaszok esetén szokták ajánlani. Ami a kislánynak játék, évődés, az a nőnek szépség és egészség. A pásztortáska a szántók, elhagyatott mezők kevésbé hivalkodó ajándéka közül csak az egyik. Azért hoztam kosarat, mert itt, amikor kijövünk a diákokkal ezekre a rövid kis tanulmányi kirándulásokra, akkor mindig gyűjtünk is növényeket, és a szebben begyűjtött növényeket, amelyiknek minden vegetatív szerve, vagy esetleg a virága is rajta van, akkor azokat leszoktuk préselni, és a herbáriumunkban tároljuk. Igen, amit láttatok, igen, herbáriumot, azt leginkább ebből az erdőből látjuk el gyógynövényekkel, de persze, mivel ez a hallgatóknak egy kötelező feladat, hogy herbáriumot készítsenek, a szebben lepréselt növényeket is beletesszük a herbáriumunkba. Amikor gyerek voltam, akkor nekünk is kellett egy ilyen herbáriumot készíteni, és nekem apukám segített. Én a Körös völgyében nőttem föl, és ez nagyon fantasztikus emlék maradt. Igen, és akkor ott nagyon sok fajta növényt is, nagyon sok fajta gyógynövény van, és én mindig csodáltam a szüleimet, hiszen ők gyógyszerészek, amikor mutogatták nekem a gyógynövényeket. Hogy melyik mire? Lehet, hogy ezért is lettem gyógyszerész. Igen. Ez van benne az új. Igen, az új projekt, közös projektünkben. Igen, remélem, hogy sikerül. És akkor ezeket így szépen időről időre megújítjuk. Körülbelül mennyi növény található nálatok? Jelenleg 500-550 növény van a herbáriumban, de hát persze folyamatosan frissítjük. És persze várjuk az új fajokat is, mert persze nem csak a régieket kell frissíteni, hanem ha talál egy hallgató ott, ahol lakik, ugye, mert a környező megyékből is vannak hallgatóink, akkor ők is hoznak, és a kollégák is szoktak azért segíteni. És akkor megtervezitek, hogy mondjuk melyik időszakban itt fogtok begyűjteni? Igen, tehát ez márciustól kezdjük, egészen októberig lehet begyűjteni. Sőt, van olyan növény, mint amilyen a hársfa például, hogy annak először begyűjtjük a levelét meg a virágát, és később pedig majd a termését is, hogy a termése is legyen lepréselve, mert az is segít felismerni a fajt egy-egy esetben. Cine recunoaște această plantă, deja are și flori, este leurda, Allium ursinum, da? Allium ursinum, face parte din familia monocotyledonate, mai încolo o să ajungem acolo cu materia. Ce știm despre aceste frunze? Puteți să vă rupeți și voi. Sunt comestibile, se poate înlocui usturoiul, da? Așa. Foarte mult antioxidant, da? Bine? Sunt foarte sănătoase.
már több mint 10 éve herbáriumot készítenek a diákok, de 5 éve komolyan foglalkozunk ezzel, mióta ugye nemzetközileg elismert herbárium lettünk. Ennek tudományos vagy oktatási értéke van ennek a gyűjteménynek? Elsősorban tudományos, talán, mert azért Bihar megye és környékének a flóráját igyekszünk ilyen módon megőrizni és dokumentálni, de természetesen ezeket a leprésett példányokat használják is a hallgatók a második fél évben, mikor a rendszertant tanuljuk, akkor ezeket Ez a vizsgán kikérdezitek őket? kikérdezzük, igen, csak persze akkor le van takarva a növény elnevezése. Egyértelmű, de bejöhetnek és nézegethetik őket, Persze, ugye? persze. Emlékszem még erre a hallgatókoromban. Igen. Atunci când înfloresc, deja nu se mai culeg, pentru că până în luna mai, până ajunge să înflorească, deja cresc și lăcrimioarele. Deoarece lăcrimioara este o plantă toxică, da? Nu recomandăm recoltarea în perioada asta ale urdei, pentru că se poate confunda ușor cu frunzele de lăcrimioară, frunzele de leurdă. Tünde, hogy tetszik? Hát a szín az érdekes, azért azt majd megkérdezem, hogy miért ennyire picivel sötétebb, mert általában a sütőtök krémlevesek világosabbak. De tejszínt szoktál hozzárakni? Hát én is azért? tettem hozzá tejszínt. Majd elmondod, hogy mitől sötétebb, már kíváncsi vagyok. Megkóstoljuk együtt a levéllel, nézzük meg ezt az érdekes ízvilágot, adja nekünk, amit kell. Igen, mert azt mondtad, hogy ennek ilyen kis csípős íze van. Igen, ilyen csípős íze van, és hát mondtam azt is, hogy virággal is lehet kombinálni, ugye, mert az is ugyanezt az ízhatást adná szerintem. Kóstoljuk meg. Szép. Jó. Nagyon érdekes a fűszerezése. Mi? Na, attól lett ez a színváltozás? Nagyon jól passzol a sarkantyúka levél a íze. De a sarkantyú levél az idő legvégén érkezik. Igen. Előbb van ez a nagyon sűrű, krémes sütőtök krémleves. Egy nagyon jó alaplével készült, az biztos. Hát tettünk bele azt is. Egyébként, ami csavar van benne, amit esetleg érezhettek, az a narancs, illetve gyömbér. A gyömbér. A gyömbér az érződik. Nagyon azt finom. érzem. Meg hát ugye a só, igazából ennyi. Az alapi, tehát itt most magára arra mentünk, hogy a sütőtök jöjjön, illetve a sarkantyúk. Egy kis tök magot, csak hogy textúra legyen benne, azt azért így megkérdeztem. Viszont ha jól sejtem, ezt sült sütőtökből Így van, csináltad, és a így színe van. akkor azért Hát olyan. azért is, meg ugye lepirítottam a gyömbért is, tehát még ezt a lesütött sütőtököt is pirítottam vele együtt. Tehát ezt én a sütőben kezdtem el, tehát nem... De a Ezért lett szerencse, sötétebb, igen, de a mint amit te szerencse az, szoktál. hogy ugye ez a sarkantyú levél az frissen van rátéve, Hát azt nyilván, hát az... mivel ezeket nem is lehet Nem lehet, hogy- elkészített, tehát hő által feldolgozott formában használni, mivel az összes hatóanyag elszáll belőle, illóanyagok vannak benne. Tehát magyarán akkor, ha például ezt megpárolnánk, megdinsztelnénk, akkor nem lenne ez a csípős íz sem. A sarkantyúnak ugye minden földfeletti része ehető, levél, virág és a termés is, de mind nyersen, tehát nyers formában.